Üdvözöllek benneteket! Metalopolis vagyok, és itt van velem. Sziasztok, én Dayton vagyok, és itt van velem. Sziasztok, én TKI vagyok, és ez itt az FMF filózás magas fokon. Na, mindenki felolvas egy-egy történetet, hogy ne fussunk ki az időből, mivel most mindenkinek sietnie kell. Szóval, akkor felolvasom a horror történetet, nincsen semmi viccelődés. Na. A horrorfilm. Volt egyszer egy lány, aki egyedül élt, és minden este megnézett egy horrorfilmet, de nagyon megijedt, mert olyat még soha nem látott, mint amelyet most. A filmben az volt, hogy amikor felkelt a pasi, akkor az volt a kezébe vésve, hogy meghalsz. Ezután sokszor volt látomása is, de azzal nyugtatta magát, hogy a film miatt van. Már annyira félt, hogy felhívta a barátnőjét, másnap jöjjön el hozzá, de a barátnője most nem ért rá. Ezért megbeszélték holnap utánra, ö, na, na, nagy nehezen aludt. És ugyanazt megálmodta, amit a filmben látott, reggelre pedig azóta belevésve a kezébe, hogy meghalsz. És abban a pillanatban meghalt. Pont akkor jött át a barátnője, vérrel az volt felírva a falra. Remélem örülsz, hogy tegnap nem jöttél el. És most fogja Dayton a liftet elolvasni. A lift. Mia a barátnőivel elment diszkóba. Éjjel ért haza. Mindig félt a liftektől, de összeszedte a bátorságát és bement. Amikor beért a liftbe, hirtelen villogni kezdett a villany. Abban a pillanatban meglátott egy lányt vérbe áztatva. Mia elkezdett sikítozni, de nem ment senki sem segíteni neki. Hirtelen megállt a lift, és csend lett. Egyszer csak megszólalt a lány. Nyugodj meg, nem fog fájni. És abban a pillanatban a lány levágta Mia fejét, azóta a liftet senki sem használja, és lezárták. Gondold meg, melyik liftbe fogsz bemenni. Jó, köszönjük Dayton, és most TKI, te fogod a temetőt felolvasni. Sziasztok! A temető. Volt egyszer egy nagyon utálatos bácsi, aki utálta a gyerekeket. Sokszor bántotta őket, és kiabált velük. Egyik nap szívrohamra lett, és nem élte túl. Miután eltemették, még mindig kísértett a temetőben. Amelyik gyerek bemegy abba a temetőbe, az különös módon másnapra meghalt. Eddig 10 áldozata lett, egyszer még beszélt is. Azt mondta, mind meg fogtok halni. És ezután rengeteg gyerek meghalt az utcában. Egy család már annyira félt, hogy hívott egy paranormális nyomozót. Azt mondta, így szó sincs szellemről, és hogy nem is a bácsi szelleme, akkor kié? Kérdezték. Ez egy démon. A család megijedt, hiszen szinte minden gyerek meghalt már a városban. A nyomozók azt mondták, hogy csak úgy érdemes elűzni a démont, hogy soha többé ne jöjjön vissza. Így hát szinte mindenhova keresztet tettek, mert elvileg az ijesztő a démont. Az ijeszti a démont. Miután ez megvolt, minden jó lett. Na, köszönjük szépen TKI, és ez volt az FMF, a filózás magas fokon. Köszönjük a figyelmet, sziasztok! Egy kicsit... Na, így mindenki nevében szeretnénk bocsánatot kérni, hogy most nem jut idő ennek a filózására, a megbeszélésére, de tényleg sürget az idő, és még egyszer bocsánat. Sziasztok! Hát én is sajnálom, hogy nem jut ennyire idő, úgyhogy sziasztok, majd máskor beszélünk még többet erről.